Mi lesz holnap, vajon hol marad a nyüzsgött tér, ez a forgatag? No figyelj csak, valamit hoztam neked, egy kicsike jót is a rosszak helyett. Kapcsoljunk ki, most szálljunk ki, az arcodba akarok bámulni, és addig nézni veled farkas szemet, míg el nem szédülünk hazafele menet. Elővettem, majd töröltem azt a régi porból lett álmom, de nem is sejteted, mi van benne. Mert azt csak én látom, de meg azt hiszed, ha mondom, hogy az egészet csak kitalálom. De ezt jutalomból kaptam, és nem igazságos. Az álmod mélyén pillangó vagy, repkedsz a nagyvilág